A Mátra északi oldalán található a Recski-hegyes hegy különleges természetmegőrzési terület. Natura 2000-es védettség alatt áll, és jelentőségét az itt élő denevérkolóniák, valamint a változatos pannonerdők adják. Itt a vulkánikus kőzetben alakulhattak ki olyan helyek, ahol ritka, értékes ércek bújnak meg. Ezeket az ember kutatta. Ezek a vágatok az érckutatás után felhagyásra kerültek. A Recski-hegyes hegy nem véletlenül vált a denevérek egyik legfontosabb menedékévé. Bőséges táplálékot kínáló vizes élőhelyek, változatos erdei búvóhelyek és felhagyott régi tárnák, valamint csendes, védett környezet alkotják ideális otthonukat. Találunk itt egy olyan tárót, ami számos denevérnek nyújt szálláshelyet. Ez az Antal-táró nevezetű járat. Ez egy nagyon rossz állapotban levő üreg volt, számos omlás, számos beszakadás volt benne. Emellett még ráadásul ugye a bomlás termékek, amit a kőzet bomlásából ugye kiáramlanak, a szén-dioxid az óriási mértékben feldúsult egyes szakaszokon. Nem csak az ember számára, hanem az itt élő denevérek számára egyfajta veszélyeztető tényezőként merült föl. A Bükki Nemzeti Park igazgatóság több mint 10 éve kezdett bele az Antal-táró stabilizálásába és a gázfelhalmozódás elleni védelem kiépítésébe. A beavatkozásoknak köszönhetően ma már biztonságos menedéket nyújt a denevér kolóniáknak. Téli időszakban patkoskorú denevérek élnek itt, míg a nyári utódnevelési időszakban közönséges denevérek és hosszú szárnyú denevérek százai, ezrei élnek itt. Ahogy én itt látom, fő tömeget a hosszú szárnyú denevér adja, ez a szürkésebb színű állat, míg ami világosabb hassal, egy kicsit nagyobb termettel rendelkeznek, azok pedig a közönséges denevérek. Ez a két faj nagyon gyakran van egymás mellett is, és így vegyes kolóniát alakítanak ki. 3 négyzetméternyi élő, lüktető denevértest egyetlen tömbben. Ezek a kolóniák évről évre visszatérnek, miközben a guanó rétegei is tanúskodnak a hely fontosságáról és állandóságáról. Látszik, hogy évek óta ugye itt lerakódik az a guanó tömeg, amit ugye maguk alatt hagynak. Hát el lehet képzelni, hogy mennyi rovart fogyasztanak el, hogyha egy-egy szezon alatt, ugye már ez a fekete guanó, ez idei termés, és ez a kupac jóval nagyobb lesz majd a nyár végéig, és akkor utána nyilván az enyészet, illetve hát itt az átfolyó víz az majd leöblíti ennek a jelentős részét, de ez a központi elágazás azért mutatja, hogy pozíció olyan jó, hogy előszeretettel használják. Az évtizedek során a környezeti feltételek lassan, de határozottan formálták a denevérfajok életét. A változó klíma, az élőhelyek átalakulása és az emberi hatások mind hozzájárultak jelenlegi helyzetükhöz. Néhány évtizeddel ezelőtt, úgy nagyjából 50-es, 60-as évekig nagyon közönséges fajnak számította a hosszú szárnyú denevér, szinte minden nagyobb barlangba tömegével volt, és azok a szálláshelyek, amik tradicionálisan megvoltak, azok felszámolódtak. És így ezek a mesterséges üregek, nem csak ez, hanem az Emplén déli részén is van egy másik üregrendszer, hasonló jelentőséggel bír, ahogy látjuk itt is több ezer állat gyűlik össze a szaporodási időszakban. Egyfajta állomány stabilizáció, amit jelenleg tudunk biztosítani, hiszen azok a táplálékúszó olyan rovar tömegek, amik ugye korábban rendelkezésre álltak, hát ez számos kutatásból tudjuk, hogy messze nincs annyi rovar már, nincs annyi tápláléka ezeknek a fajoknak. Rengeteg ugye rovarírtószert használunk, és akkor ugye csodálkozunk azon, hogy az ezt fogyasztó emlősök, akár a denevérek, ugye száma csökken. A denevérek nem csak az ökoszisztéma egyensúlyának őrzői, hanem az emberi települések környezetében is rendkívül hasznosak. Természetes módon segítenek szabályozni a rovarpopulációkat. Az itt előforduló közönséges denevér jellemzően ugye átszokott az emberi épületekbe, templompadlásokból, kastélypadlásokból, vagy akár családi házaknak a tetejére. Ott, ahol a padlásokon a hőmérséklet ugye a klímaváltozással ugye most már bőven 40 fok fölé emelkedik. Az utódoknak a túlélési képessége egy ilyen hőmérséklet jelentősen csökken.
És az ilyen föld alatti szálláshelyeknek valószínűleg a szerepe jóval nagyobb lesz a jövőbe. Ez a klimatikus hatás, ez nem fog jelentkezni. Hát ugye itt a föld alatt van 10-12 fok esetenként, és itt az utódoknak a hosszú távú fennmaradása sokkal inkább biztosított, mint egy átforrósodó templompadláson. Ezért is kiemelten fontosak a természetvédelmi korlátozások, különösen az olyan felhagyott táróknál, mint ez is. Ezek az élőhelyek segítik a denevér populációknak túlélni a drámai klímaváltozás hatásait, és növelik hosszú távú fennmaradások esélyeit. Az ilyen jelentős szálláshelynek bármi nemű zavarása gyakorlatilag letális lehet a kolóniára. Ahol ilyen tömegben vannak denevérek, ott próbáljunk meg legrövidebb időn belül kimenni és végighagyni a kolóniát. Felkészültség nélkül, illetve megfelelő körültekintés nélkül nem is látogatható. Tehát a gáz és omlás veszély az gyakorlatilag bármikor problémát okozhat, ha valaki ide be akar jutni. Nem ajánljuk senkinek.